Lippai Andrea. A Táncművészeti Főiskola klasszikus balett szakán szerzett diplomát. 6 évig a Győri Balett magántáncosa volt. Miután egy lábsérülés véget vetett balettáncos pályafutásának, balettmesterként helyezkedett el a Nádasdy Kálmán Művészeti Iskolában. A tüzes spanyol tánccal a flamenco szülőhazájában, Andalúziában ismerkedett meg. Célja a saját flamenco nyelvezet megteremtése. Táncművészetét Európásztánc díjjal, Harangozó Gyula díjjal és a latin-amerikai kultúra terjesztéséért díjjal jutalmazták. Nálunk a családban mindenki művész valamilyen szinten, vagy pedagógus. Tehát volt egy ilyen indítatásom. Én kislánykoromban is már nagyon elszánt voltam, és teleragazgattam egy füzetet balettos képekkel, teleírkáltam, hogy balettos szeretnék lenni, és ez igazából úgy jött, hogy 3 éves koromban láttam a Fából faragott királyfit, és annyira megragadott, hogy onnantól kezdve én egyfolytában cigánykerekeztem, spárgáztam, és csak ez volt az álmom, erre készültem, és édesanyám óvónő volt, és a közlönybe 10 éves koromban elolvasta, hogy állami balettintézetbe felvételt hirdetnek. Hát ez nagyon nagy szó volt, hiszen ez az egyetlen olyan intézmény, ami Magyarországon profi táncművészeket képez, és akkor engem elvittek. Ez a balettintézeti korszak? Igen, itt lehet látni a kis csupasz lányokat. Rátaláltam. Itt van, igaz? Igen, az vagyok én. Hát igen, igazából nem annyira szerencsés a balettban, ha valaki ilyen magasra nő, mint én. Ilyen kosaras tervet. Igen, a súly az 50 kilónál nem jobb, hogyha több lesz az ember, hiszen az emeléseknél ez már gondot okoz. Úgyhogy így... Nem beszélve a spicről is, gondolom. Igen, hosszú kéz, hosszú láb, spicipőbe.